Hát sziasztok, én Sam32 vagyok. Ez itt a ti küldtétek, én végigjátszom első része. Tudom, hogy egy kicsit James-es, de én élvezem. Bár az első rész. Aludj, hát én már aludtam. Na, hol kezdjük? Gondolom ott vannak a táblák? Jaj, nem hiszem el. Ja, itt kezdődik. Hello Sam, üdvözöllek a mapomon. A mapot készített Honor 111. Mi van? Ja, jó. A szabályzatot megtalálod a chestben lévő könyvben. Jó. Felszerelés. Ez jó. Szabályzat. Ez is kell. Meg ez is. Így, vegyük fel. Ezt is. És nézzük a szabályzatot. Ne csalj, játsz Peaceful-on, ne tör ki blokkot, csak engedi a feladat. Bocs, ez kicsit James-esen hangot. Az a pont. Peaceful-on van? Igen, Peaceful-on van. Mondjuk eleve nincsenek szörnyek, tehát Peaceful-on van. Első feladat. Szint nehézség könnyű. Na. Checkpoint. Hát az most nem kell. De kell sprint vagy nem? Szerintem kell. És tényleg kellett. Hopp. De nem kell. Sprint. Nem sprint. Ja. Egy dolgot nem tudok emelni. Hogy mire való a Keep Inventory? Ezt, hogy nem tudom, az biztos. Hopp. Hát én ezt nem hiszem. Na jó. De még nem adom fel. Nem adom fel! Nem adom fel. Mondjátok, légy, hogy ne adjam fel. Elegem van. Siker! Kapsz egy kis kifutót. Ehhez. Na mindegy. Na jó, bocs, de én ezt végigcsalom. Egy. Bocsi, Honor 111. Ugorj. Ja, most vissza kéne váltani. 0. Oh. Na jó, szerintem itt nincs jutalom. Úgy néz ki, a következőnél jól jönne egy checkpoint. Nézzük meg ezt. Melyik a helyes út? Mindjárt kiderül. Labirintus, nehézség, nagyon könnyű. Itt kiütheted a havat. Második feladat, akkor ez lesz az. Menjünk vissza aludni. Szép napra virratunk, látszódjon a kezem mindenképp. Az a legfontosabb, hogy látszódjon a kezem. Na, ember, na. Szóval akkor itt ez labirintus lesz, gondolom. Hogy miért sprintelek, azt nem tudom. Én szerintem kijutok innen. Valószínű ide, talán. És kijutottam! Visszagondolom, a karakatot hagytad. Nem kell ide, fúj. Mennyi? Sprint! Jutalom! Nincs. Oké, értem én. Ez mi ez a...
Útfejtés, könnyű, harmadik fel. Ez mi? Ja, gondolom, hogy be kell zárni az ajtót. Ennyi. Mi? Ez nem is kód. De Béna. Mi van? Bocs, a redstone... Mi? Bocs, a redstone-t nem tudtam eltüntetni. Egyébként ez a Hunar 111, ő a barátom. Oké, megvan. Felszerelés fel? Igen. Gondolom ez... Nem kell. Negyedik feladat. Jó. Addig elmondanám, hogy szerintem nekem az alma lesz a kedvenc ételem. Mint a James MC-nek a dinnye. Milyen hangja van ennek a létrának? Csak én nem hallottam még. Szerintem a második variáció. Egy kis kvíz, nehézség, egész nehéz. Mi a kedvenc kajád a Minecraftban? Alma, steak. Nekem az alma, előbb mondtam el. Ezt honnan tudta? Áj, bocs. Szerintem innen is csak game módot tudok kijutni. Egy. És most megint game. Nem akarok leesni? Nem estem. Most szivatsz? Mondjuk az előző az nem volt magasabb? Nem, ez magasabb. Igen, itt látom. Na végre, itt van. Lehet a Minecraft Pocket Edition-ben Nether kaput csinálni? Hát én úgy tudom, hogy nem. És igen. De kellett volna egy spawn point. Sosem tudom kimondani. Menj innen. Nagyon sprinteljünk. Nem vagyok türelmes. Iron boots. Puk. A szabályzat az már nem kell. Vegyük is fel. Igen. Van egy létre. Lehet, hogy az előzőn is volt. Nem biztos. Úgy néz ki, ez lesz az utolsó. Nincs kedvetek ilyenek? Ott egy... És itt éledek? Miért nem nyomok egy spawn pointot? Na jó, most nyomok. Így. Nem villám 101, mit csinálsz te? Szem 32. Jó, és most nyomtam egy spawn pointot, tehát ha most itt leesek, akkor ugyanúgy éledek. Jó, hogy pénzfogalom van. Este egy csomó szörnyet láttam videón kívül. Checkpoint. Szerintem ez nem kell. Majdnem tüsszentettem. Mi James MC kedvenc kajája a Minecraftban? Dinnye? Gomborogó.
Én ezt egyértelműen tudom, hogy a dinnye. Dinnye. Köszi! Igen, úgy néz ki itt a vége. Alma. Fúha. Ezek menők. Melyikkel kezdjem, annyira menők. Kezdem az arra. Na jó. Szerintem a map az jó volt. Csak az ugrálós, a parkőr az elég idegtépő volt. Meg a létremászások azok elég hosszúak voltak, de amúgy élveztem. Olyan 1-től 10-es kellene, adok rá úgy 6-ot. Sziasztok! Nézzünk engem!